A C64 egysomos Basic Compo egy olyan verseny, ahol egyetlen programsorba kell egy érdekes és a gép lehetőségének határait feszegető programot készíteni. A szabályok eltérhetnek a versenyek között, de szerintem a Transmission 64 versenyszabályzata jelenleg a legjobb. A program egyetlen sorban készüljön el, nem készíthet és nem hívhat meg gépi kódú rutinokat, maximum 255 byte-os lehet, nem tartalmazhat sys utasítást. Fontos, hogy listázható legyen és a run parancsal induljon. Először nézzük meg a teljes demót, és utána elmagyarázom, hogy hogy működik. A cél az volt, hogy a sprite-ot meg tudjak jeleníteni, mozgatni, és zene vagy valami hanghatás is legyen alatta. A legtöbb helyet a sprite adatai és a VIC és SID regisztereknek a beállítása foglalják. A sprite mutatót úgy állítottam be, hogy 1024-től, vagyis a képernyő memóriától kezdődjön, így egy print utasítással be tudtam tölteni a sprite képét. A rengeteg VIC és SID beállítást egy print utasítás és egy for ciklus segítségével állítottam be. Egyszerű pókutasításokkal biztos nem fért volna bele 255 byte-ba. A Basic program alapesetben 2049-től kezdődik a memóriában. Az utasítások token kódokkal, minden más egyszerű szövegként van tárolva. Sajnos még a számjegyek is számjegyként vannak tárolva. Vagyis, ha azt írod be, hogy POK 54272 vesző 15, akkor a pókutasítás 1 byte, de a számok és a vesző további 1-1 byte-ot foglalnak. Viszont ez azt is jelenti, hogy a Basic kódban tárolt szövegekhez hozzáférünk egyszerű peek utasításokkal. Fontos, hogy bár C64-en egy programsorba csak 2 sort tudunk írni, de elvileg 255 bytes hosszú is lehet egyetlen Basic programsor. Ha C64-en írnánk meg a programot, kénytelenek lennénk bytonként beírni minden utasítás értéket a memóriába. A demo megírásához inkább a CBM Studio-t használtam. Ezzel C64-es Basic programot készíthetünk, amiből elkészíti a PRG fájlt, és emulátorban futtathatjuk is azt. Az egysoros kódot szétbontottam, hogy jobban átlátható legyen. Az első sorban nagyon fontos, hogy közvetlenül a sorszám után jöjjön egy print utasítás, majd idézőjel és az adatok. Ezt nem azért tettem ide, mert bármit is meg akarok jeleníteni vele, hanem a Basicben ebből egy byte sor keletkezik, amit el lehet érni a Basic programból a peek utasítással. Bár a Basic egy interpreter, amikor bevisszünk egy sort, a C64 ezt lefordítja tokenekre, amik az utasítások byte kódjai. Vagyis bekerül memóriába 2049-től indulva. Ha akarnánk, a C64-en akár pókutasításokkal is megírhatnánk a Basic programunkat, persze akkor kell egy táblázat, hogy melyik utasításnak mi a token kódja, és milyen formátumban tárolja a C64 a Basic programokat. A CBM Studio is pontosan ezt csinálja, lefordítja a beírt szöveget, és készít nekünk egy PRG fájlt, amit be tudunk tölteni az emulátorba. Ha ezt a PRG fájlt megnyitjuk egy hex editorral, akkor érdekes dolgokat látunk benne. Az első 2 byte 0108, vagyis a Basic tárhely kezdete. Minket a 4. byte-tól kezdődően érdekel a kód. Ha betöltjük a programot egy emulátorba, kiírjuk a memória tartalmát 2051-től, láthatjuk, hogy a PRG tartalma 1:1 bekerült a memóriába. Például a 153-as kód az a print utasítás tokenje, utána jön egy 34-es kód, ami az idézőjel. Ha ezt a 153-ast átírjuk 131-re, ami a data utasításnak a kódja, és kilistázzuk a programot, a print helyett már is láthatjuk, hogy a data lesz benne. Igazából lehetne ezzel is csinálni, de a sprite miatt most mindenképpen a print utasításra volt szükségünk, hogy egybe be lehessen írni a VIC, SID beállításokat és a sprite képét is. Először nekünk a nyers byte-okra van szükségünk az idézőjel után. Most már csak azt kell elérni, hogy a memóriába a megfelelő számok kerüljenek bele. A CBM Studio-nak van egy nagyon jó eszköze erre, amivel meg tudjuk nézni, hogy melyik karakternek mi lesz a byte kódja, és a speciális karaktereket is össze tudjuk vele rakni. Például, hogyha a 2055-ös címre 212-t akarunk írni, akkor ahhoz a nagy T betűt kell beírni. Ha mindezt például data sorokba szeretnénk megoldani, akkor a 212 az 3 byte-ot venne igénybe, és még egy vessző is további 1 byte-ot igényelne. Egy soros demóban ez óriási pazarlás. Van még egy komoly probléma. Próbáljuk ki, mi történik, ha a T helyett mondjuk a 13-as byte-ra van szükségünk.
Memóriába bekerül, ezzel nincs is probléma, de a listázásnál furcsa dolgot fog produkálni. Mivel a versenyen listázhatóság az egyik fő szabály, ezért pár speciális karaktert nem használhatunk. Most már tudjuk, hogyan lehet kevés hellyel adatot tárolni Basicben, lássuk, mire is jó ez nekünk. A második sorban fogjuk beállítani a Wick és Seed regisztereket és a sprite mutatókat. Összesen 3 Seed regisztert, 3 sprite mutatót és 10 Wick regisztert kell beállítani. Ez 16 pókutasítás, 15 kettős pont, 16 vessző és kb. 103 számjegy lenne, ha egyszerű pókutasításokkal csinálnánk. Még ha változókat használnánk, például S1 54 272, pók S plusz 5 vessző 12, akkor is egy beállítás 8-10 byte. A második sorban lévő kód 42 byte, és ezután minden egyes pók utasítás 3 byte-ot vesz igénybe. Ez összesen kb. 90 byte. A kód egyszerűen csak a 2055-ös byte-tól, ami gyakorlatilag a print utasítás utáni idézőjelet követő byte, kiolvassa a byte-ot, majd megszorozza 256-tal, hozzáadja a következő byte tartalmát, így kapja meg a memória címét. A következő byte pedig az értékét, amit be akarunk állítani. A speciális karakter miatt kivonunk belőle 3-at. Ennek a kiszámítása elég sok időt vett igénybe, de a végén írtam rá egy programot, ami a teljes betöltőt megcsinálja, én csak azt adom meg, hogy minek, milyen értéket szeretnék beállítani. Az ellenőrzésre is csináltam egy kis programot, bemásolom az első sort, és kiírja, miket állítunk be és mire. Ezek után már be van állítva a Seed, Wick és a sprite mutatók. A többi az már pofon egyszerű. A harmadik sorban a mozgatáshoz szükséges V változót állítjuk be a 0. sprite Y koordinátájának címére. A negyedik sor egy majdnem végtelen ciklus, ami 0-tól számol a V változó értékéig, ami most 53 2 5 1. Az ötödik sor a hang frekvenciáját állítja be, ami gyakorlatilag a 30-ból kivonva a 0. sprite magassága. A hatodik sor egy egyszerű színusz a TI változó segítségével, ami folyamatosan növekszik minden 1/60 másodpercben. Hogy ne legyen túl gyors, osztjuk 12-vel, és mivel a színusz mindig -1 és +1 közötti értéket vesz fel, ezért szorozzuk 4-jel. A 7., 8., 9. sor pedig a sprite-ok Y koordinátát állítja be, hozzáadva más-más értékeket az Y változóhoz. 10. sor pedig a végtelen ciklus lezáró Next. Ha az egészet egyetlen sorba írjuk be, akkor ez pontosan 254 byte lesz. Bár csak egyetlen verziót adhattam be a versenyre, elég sok készült belőle, nagyon nehéz volt eldönteni, melyik legyen az, amit végül beküldtem. Lássuk a próbálkozásokat. Ha bármi kérdésetek van, a kommentekben várom, és amint tudok, válaszolok is rá. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót.